Szevasztok, skacok! Komoly lenne ma még innánk. Viszlát! Ez csak ezen varázsszó volt? Köszi, állatok vagytok! Na így kell ott átnyitni itt masszába. Nem mondod komolyan megvett az 50. Bence, köszi! Na jó, srácok, remélem minél hamarabb kikapunk, azt hozom a sört, jó? Azt megisszük együtt. Határa csillagos ég! Mi? Kedves Bencén volt az 50. Úgyhogy az 50 nézőre. Most kevesebben nézik a sörnyitást, mint a Rainbow. Az 50 követőre, úgyhogy köszi mindenkinek. Egészséget, köszi papinyó, köszi. Jó víz, köszönjük, eddig elég voltál. Ez a ti egészségetekre szól. A sör. Köszi még egyszer. Ezt az egészségetekre faszán megiszom. Életemben nem gondoltam volna, hogy ennyien lesz, hogy már eljöntük csendbe. Lesz több. Köszi még egyszer. Holnap talizom. Na csápa!